Idén 80 éves, az 1941-ben alakult székesfehérvári könnyűfémű jogutódja, Hámet Köfém Kft. És a gyár egyes alegységei ugyancsak kerek évfordulókat ünnepelnek. Ennek kapcsán a Fehérvár Televízió magazin sorozatot indít, melyben megmutatjuk a gyár egyes dolgozóit munkakörnyezetükben, illetve a civil életükben. Ami az alkalomon van, ez azért különleges, mert itt ugye édesanyám írásával van fönt, ez a felirat ugyanaz, ami itt felettünk van a falon, hogy és amilyen vagy, én pont úgy szeretlek, és ennek a könyvemnek a hátsó borítója került föl ide az itt lévő figura. És ez is például egy koncepció, tehát igazából ez is az, hogy bármennyire a kör közepén vagy, és itt van egy citrom, és bármennyire úgymond az élet nem éppen a jó oldalát mutatja neked, hogyha a zene segítségedre van, és benned van a béke, ezt jelenti a kék csík benne, akkor tovább tudsz lépni. Ez a tetoválás például ezt jelenti. Az alkaromon lévő, ez a Kumpetinek az utolsó gitárja volt, és az Álmodtan egy világotnak a kottája van rajta. Ugye ez azért különleges, ez a tetoválás, mert ez az utolsó könyvborítómnak a tetoválása, mert ennek például az illusztrációit a tetováló művészem csinálta, tehát belül is, és a borítót is. Mindig is szerettem volna egy olyan lakásba lakni, ami engem képvisel. Tehát a fontos dolgok kim vannak, ez jelent rengeteg képet, akkor van egy különleges elem a lakásban, egy ilyen kézlenyomatos fal, ahol a családtagok és a legjobb barátaim kézlenyomatai és fényképei vannak rajta. Hát igazából annyit tűnik mondani, hogy így érzem magam otthon. Meg aki vendégségbe jön hozzám, ő is talán így otthonosabban érzi magát. Meg ezek olyan emlékek, amikre úgy jó ránézni. Tehát embernek jó kedve lesz tőle. Mondtad a rengeteg képet, tényleg rengeteg képet láttam, főleg az előszobában. Szeretsz fotózni is, vagy csak szeretsz képeket megörökíteni? Az egészben az a vicces, hogy se nem szeretek képen szerepelni, se nem szeretek fotózni, de mégis annyi készül, hogy nem volt olyan nehéz összeválogatni, bár tényleg szerintem ez így, hát talán akár 30 év képei is ki vannak rakva, mert papírképek is lettek beszkennelve, de valahogy mindig sok kép készül. A legtöbb ilyen kép az inkább koncertek után, úgy mint rajongó, úgy mint barát, mert azért szerencsére sok zenészt, énekest ugye koncertek révén ismerünk. Jelenleg emlékezetesebb koncertélményed? Hú, rengeteg van. Rengeteg van, mert hát ugye az egyik egy szomorú esemény miatt, Kumpeti halála miatt a hozzá kapcsolódó koncertek különösen, tehát ez akár van egy 92-es sárosdi koncert, ami egy nagyon picike étteremben volt, szerintem ennél szobánál nem sokkal volt nagyobb, és ott is egy élő koncertet adott az Edda, mert volt egy sárosdi család, akivel jóban voltak, és ott együtt lehetünk a házba a zenekarral, és szinte koncert alatt meg tudtuk törölni az Attila fejét, amikor éppen izzadt el, annyira közel volt, meg annyira nem volt színpad. Akkor van egy Fezenes koncert, amit soha nem felejtek el, a Europe zenekar koncertje, mert egyrészt, hogy előtte tudtunk egy közös képet csinálni az énekesükkel, meg az, hogy az egy annyira hibátlan koncert volt, hogy életemben először hallottam talán olyat, hogy CD minőségbe szólt egy zenekar. A kanapé fölött a falon egy Csak egy bohóc felirat, ez mire utal? Hát igazából mindig is ez volt a védjegyem, mondjuk így, hát ugye hashtagként van fönt, annak ellenére soha nem használtam így, de ez több összetevője volt.
Tehát ugye a foci kapusságból jött az egyik, ugye kapusokra mindenki azt mondja, hogy bolondok, meg bohócok, mivel bármilyen rossz is a pálya, bármilyen rossz a körülmények, ők vetődnek, csúsznak másnak, ez volt az egyik, amiből rám ragadt. Akkor fiatal koromban nagyon szeretem Piero zenéit, ugye ő volt félig festett arccal bohócként a színpadon, ez volt a másik, meg úgy gondolom, hogy az életben a legnagyobb művészek a bohócok, tehát ők kijönnek, nevettetnek, akkor is, ha éppen lehet, hogy belül sírnak, és igazából valahogy így élem én is az életemet, tehát ha valami fájdalom van, vagy valami nem éppen pozitív dolog történik, akkor is igyekszem kifele úgy csinálni, hogy ez másra nevetüljön át. Az egyik legfontosabb manapság szerintem a nyitottság. Tehát igazából pont az a lényeg, hogy amennyire tudunk, ha valaki egy kicsit is szimpatikus nekünk, egy kicsit is úgy érezzük, hogy adhatunk neki, kaphatunk tőle, akkor legyünk felé nyitottak, mert annyian elmennek egymás mellett, ne legyen az, hogy mindenki így tesz. Idén lesz 18. éve, hogy itt vagyok. Az maga, hogy ide kerültem, az egy véletlen álláshirdetés volt, mert előtte ugye Wistonban voltam, mint méréstechnikus, és akkor egy hírlapos hirdetésre emlékszem, hogy arra jelentkeztünk egy kollégámmal, aki akkor annól engem kiképzett. És mivel kettőnk ajánlása volt a legjobb, annak ellenére nem ismertünk senkit, a menedzser úgy döntött, az akkori menedzser, hogy minket vesz föl. Először nagyon fura volt maga az egész környezet, hát ugye Wistonban civilben dolgoztunk, kis iroda, mindenki úgy nézett ránk, hogy na jönnek a méréstechnikusok, nekünk nem kell átöltözni, se biztonsági ruha, semmi. Itt meg ugye ugyanúgy munkásruhában, mert kicsit mondjuk úgy, hogy koszosabb környezet, de ez a munka jellegéből is adódik, tehát nem azért, mert nem figyelnek rá. És hát fura volt megszokni, fura volt a 12 órát is megszokni, ugye pár hét után már abba jártunk, és hát lényegében ebből a 18-ból 16 évet ebbe a folyamatos 12 órás műszakba dolgoztam, ami szerintem az egyik legjobb beosztásom úgy, mert több órát dolgozunk és kevesebb napot. Igazából ugyanúgy járunk, mint bármelyik munkás, aki a soron is dolgozik, akár a karbantartók, mert amikor megy a termelés, akkor nekünk is ott kell lenni valakinek a minőségügyi laborba, hogy tudjuk biztosítani a minőségügyi megfelelést az adott napon a termelésnek. Ez mi kell? Milyen végzettség kell ez a munkakörhöz? Hát igazából az alap az egy középfokú technikusi, vagy akár egy sima technikusi végzettség. Lényeg az, hogy műszaki legyen. Kellenek hozzá speciális tanfolyamok, jó pár, abból van nagyon sok, külön a mérőgépekre, attól függ hányfajta van, külön maga a méréstechnikai tanfolyam. És akkor egyik kollégámmal mi utána már munkaközben elvégeztük Dunai Városban a műszaki menedzser képzést is, és így most van egy egyetemi diplománk is jelenleg. 18 év az nagyon-nagyon sok idő egy helyen. Ennyire jó vagy, hogy az alkohol nem enged el, vagy ennyire jó neked ott? Hát az hozzátartozik, hogy szerintem ennyire jó a csapatunk. Tehát maga a Quality Mini csapata az ennyire jó. Szerintem mi vagyunk a legrégebb óta egyben. Tehát ez egy olyan munkakör, ami azért annyira változatos, hogy ne unjon rá az ember. Ugye szinte mindig van új kihívás, mert maga a méréstechnika is fejlődik, új gépek, új technológiák jelennek meg. Volt egy pár vers általános iskolában, egy-kettőre még talán emlékszem is, ami akkor, mint nagyon amatőr szinten jött, de akkor egy kicsit úgy le is csillapodott. Majd, amikor volt ez a bizonyos szomorú esemény, amit már említettem, a Kumpetinek a halála, akkor lett az, hogy újra elővettem a tollat, és akkor már talán komolyabb verseket írtam. Ez ugye ez a 93-as év, és akkor csak úgy magamnak. Tehát akkor kiírtam magamból, jól esett, jobb lett utána. 2002-ben összeállt az első könyv, amit még teljesen saját kútfőből együtt csináltunk egy kollégámmal, az ő testvére segített a borítót megcsinálni, és akkor a nagyszüleim segítségével ez egy fehérvári
nyomda előállításában megjelent, és akkor ez pár hónap alatt, hál' Istennek, el is fogyott, vissza tudtam adni nagyszüleimnek a kölcsönt, amiből ezt finanszíroztam, és akkor egy másik ugrás az egészben az a 2006-os év volt, amikor is Ivi-ben felfedezett egy pesti irodalmi műhely vezetője, akinek tetszettek a verseim, és megkérdezte, hogy nincs-e kedvem csatlakozni hozzájuk. Ott esetleg tanulhatnék irodalmat is, amennyit szükséges, ugye még tudnánk formálni magát a költészetet, és akkor ott 10 évig voltam majdnem tagja ennek az irodalmi műhelynek, és a utána jövő 4 könyvem is az náluk jelent meg. Soha nem gondoltam volna, hogy most bő egy hónapon, inkább 2 hónap múlva már a 8. könyvem fog megjelenni, amit jelen pillanatban ott járunk, hogy megkész van, készülnek hozzá a rajzok. Ez azért lesz különleges igazán, mert ez most egy teljes mese könyv lesz, és ugye a kollégák gyermekei és a Vörös Marti általános iskola tanulói csinálják az illusztrációkat, tehát egy 32-33 gyerekrajz lesz benne, mint illusztráció. És ha minden jól megy, akkor ez is a város segítségével fog megjelenni, hogy az előző kötetem is. De miből fakad a költészeted? Hát szerintem, ahogy egy jó focista híres lesz, ő is szerint, azon kívül, hogy gyakorol sokat, vele születik. Szerintem ugyanígy, hogy maga a költészet is igazából az emberben van. Mindenki, azt már sokan bebizonyították nekem, hogy mindenki tud verset írni. Nem biztos, hogy mindenki fel tudja emelni arra a szintre, esetleg, hogy egyéni legyen, de azt mindig is bátorítottam barátaimat is, hogy akár édesanyjuknak, akár bármilyen számukra fontos embernek írjanak nyugodtan verset, mert biztos, hogy örülni fog neki, mert ami belülről jön, abból biztos, hogy vers lesz, és akkor, ha engem megkérnek, akkor segítek nekik, csiszolunk rajta egy kicsit, és tök jó vers lesz belőle. És amúgy az egyik legfontosabb szerintem, hogy legyen egy stílusjegy. Tehát, hogy legyen valami, amiről azt mondják, hogy igen, hogy ezt a verset már esetleg annélkül, hogy tudják, hogy én írtam, már hozzám lehet kötni. És amikor az irodalmi műhelybe jártam, akkor mindig volt ilyen kis játék, hogy amikor készült egy antológia, akkor felolvastuk a verseket, vagyis a vezetőnk felolvasta, és nem árult el, hogy ki írta, és ki kellett találni, és a legtöbbször az enyémet ki tudták találni, mert amit én szeretek legjobban az, hogy mindig legyen benne legalább egy 2-3 egyedi költői kép. Tehát amit más is leg tudna fogalmazni, csak esetleg nem úgy. És szerintem ettől lesz leginkább irodalom az irodalom. Tehát nem, én nem szeretem azokat a verseket, ami olyan képeket rajzol elénk, amihez szótár kell, hogy megértsük. Én jobban szeretek olyan verseket írni, ami esetleg egy kicsit magába szippant, és akkor elgondolkodik rajta az illető, de nem az, hogy elemezni kell hetekig, hogy kiderüljön, hogy mit is akart írni az ember. Inkább az, hogy legyen mai, és ez akár lehet tényleg egy apró pici érzés, amit lehet, hogy észre se veszünk, de abból lehet, hogy egy tök jó verset lehet írni, hogy az ember egy kicsit kinagyítja, meg kiszínezi. Kicsit mesélj, légy szíves, erről a meséről, ami nem sokára meg fog jelenni. Ajánl nekünk, hogy miért jó. Az egyik legfontosabb szerintem, hogy azért jó, amit én mondok mindig, mert nincs benne gonosz, és nincs benne rossz. Ami manapság nagyon kevés mesében van benne. Egy elképzett barátság története lesz ez a mese, és egy kisfiút kísér végig, egészen a gyerekkortól odáig, amíg már apuka nem lesz. Tehát ő gyerekkorában kevés barátja van, és ezért, amikor ilyen félálomba merül, akkor elképzel magának egy világot, akkor bekerül abba a világba, és egy ottani barátja segítségével elég olyan különös utazásokat tesznek, aminek mindig köze van a valósághoz. Tehát például, amikor az üveg egy lábához utaznak el, ott a nagynéni szekrényébe mennek lényegében, mert a kisfiúnak mindig is volt egy olyan vágya, hogy ő szeretett volna a nagynénének az üvegjátékaival játszani, de soha nem engedte meg. És az egyik ilyen utazáskor találkozik ezekkel a játékokkal, minthogyha egy városba került volna az üveg egy lábánál. Akkor van egy ilyen, hogy tejszínhabos libikóka bolygó, amikor is egy, szintén ezekben benne vannak ugyanúgy a barátaim, mint a legtöbb könyvemben.
ahol is egy cukrászmester készíti az egész bolygót, és ezzel üzletel, hogy akkor ő sütit ad cserébe azért, hogy hozzanak neki árut, vannak neki segítői, kitalált lények. Akkor van ilyen egy perces buborékbolygó, például akkor, ahol egy percig él minden apró világ, utána kidúra, annyi idő van elintézni a dolgokat. És akkor a fiú, ahogy szépen elindulunk, kisgyerek, és ahogy elérünk a történet végéig, addigra felnő, és akkor egy válaszút elé érkezik, mert ugye sokszor az van, hogy az emberek felnőnek, akkor hajlamosak elengedni a meséket, hajlamosak elengedni az álmaikat. A maga a könyv legnagyobb mondani valója ez, hogy ha felnőttek is vagyunk, akkor se féljünk a meséktől, akkor se féljünk hinni a mesékben, és akkor se féljünk álmodni. Piacon. Hey, hey, csókolom néni jó napot. Maradt-e még egy ölelés? Vagy mára mind elfogyott? Tudja, dolgozom, s jól jönne, hogy kibírjam reggelig. Egy apró gesztus, mi a robotból emberré nemesít. Nos, gyermekem, vagy tudja mit? Elég lenne pár őszinte szó is. Mitől érzem, nem csak magamnak létezem. És nem csak bennem van tengernyi érzelem, hanem másnak is fontos kicsit, hogy vagyok. Meg, hogy holnap is leszek. Ó, de szép érzések ezek. Ezekből egy egész kosárral veszek. Egyszerű vacsora mellé, belőlük nagy kanállal leszek. Maradj még álom. Kérlek, ne küldd el a nénit. Van maszk, nópara, és még 2 óra este 7-ig.